The world would be better off with Saddam Hussein 100%. and Gaddafi in power. 100%. What about the human rights abuses? Let's talk. Well, you don't think they're happening now? They're worse now than they ever were. People are getting their heads chopped off. They're being drowned. Right now, they're far worse than they were ever under Saddam Hussein or Gaddafi. Is there evidence? What kind of evidence is there that the government of Iraq is in any way hosting, supporting, sponsoring Al-Qaeda or any other terrorists inside Iraq? Well, I suppose at some moment it may make sense to discuss that publicly, and it doesn't today. But what I have said is a fact. Gyerekek, sziasztok! Hát talán egyszer lesz értelme nyilvánosan beszélni arról, hogy miért is megyünk be és kúrjuk szét az egész Közel-Keletet. Ölünk meg 1 millió irakit, de ma biztos nem. Ma biztos nem, oké? És amit mondtam, az tény. Ennyi. Ennyi. Al-Qaeda and Saddam Hussein, they're both dangerous. Al-Qaeda, Saddam Hussein, dictator. Al-Qaeda, Saddam, danger. They work in concert. Danger. Al-Qaeda, Saddam's madness, hatred, weapons of mass destruction, war on terror. You can't distinguish between Al-Qaeda and Saddam when you talk about the war on terror. Trump is elmondta, hogy Szaddam utálta a terroristákat, és kivégezte az összeset a c-be. Hogy is jött létre az Al-Qaida? Bush úr. During the 80s, we were allied with Osama bin Laden. It was at that time our CIA thought it was good if we radicalized the Muslim world. Ők radikalizálták a muszlimokat, ami azt jelenti, hogy a muszlimok előtte nem voltak radikálisak. Mint ahogy az előző Szaddam videóból kiderülhetett, amikor megkérdezi a riporter, hát ez nem túl arab dolog, hogy csak úgy megtámadtak egy országot. Tehát ezek szerint addig, 1990-ig nem az volt köztudott a muszlimokról, hogy ők agresszív cselekedeteket csinálnának. If we radicalize the Muslim world. So we financed the madrasa schools to radicalize the Muslims. És ugye az Al-Qaidából jött létre az ISIS, ezt aki nem tudja, az csekkolja le, de mind a két oldalon, mindegyik oldalon ebben egyetértés van, hogy az Al-Qaidából jött létre az ISIS, és azóta az Al-Qaida, sem az ISIS amerikai célpontokat, Amerikát és Izraelt valamiért nem támadta. Hogy lehet ez? Akkor támadta Amerikát egyszer, szeptember 11-én, amit egyébként velük együtt belső segítséggel csináltak. Azóta az ISIS és az Al-Qaida azok Amerika és Izrael ellenségeit támadják. Nézzétek meg, hogy a szíriai háborúban kik a résztvevő felek. Az egyik oldalon ott van Assad, a gonosz Assad. Ott van Assad, őt segíti Putyin, és ott van a másik oldalon az ISIS, az Al-Nusra, az az Al-Qaidának a szíriai fiókszervezete, vagy lányvállalata, és ott van egy csomó terrorista, és akkor ott vannak ezek a moderált lázadók, akikből kb. Azokból van a legkevesebb, ezek azok, akiket szépen behűítettek, akiknek aztán Assad, a gonosz Assad kegyelmet adott, hogyha leteszik a fegyvert, azt mondta, hogy kegyelmet kapnak. Melyik oldalt támogatja Amerika? Természetesen azt az oldalt, ahol az ISIS, meg az Al-Qaida, az Al-Nusra, és ezek vannak. Válvetve harcolnak a terroristákkal, amiket ők kreáltak. Bár van egy ilyen is benne, hogy ők kreálták, és utána az egész ilyen, hogy mondjam, így elszabadult, mint Frankenstein, vagy ilyen önjáró lett. De hát ezt csinálták Ukrajnában is. 2014-ben felfegyverezték a neonácikat, aztán csodálkoztak, amikor a neonácik egy évvel később visszajöttek, hogy megpucsolják a Poroshenkót is, hogyha nem csinálja azt, amit mondanak. When the Soviet Union invaded Afghanistan, we had this brilliant idea that we were going to come to Pakistan and create a force of mujahideen, equip them with Stinger missiles and everything else to go after the Soviets inside Afghanistan. And then we said, great, goodbye, leaving these trained people who were fanatical in Afghanistan and Pakistan, leaving them well armed, creating a mess, frankly. The people we are fighting today, we funded 20 years ago. We did it. We went to work. And it was President Reagan with the Congress, led by Democrats, who said, you know what, sounds like a pretty good idea. And let's go recruit these mujahideen and let's get some to come from Saudi Arabia, importing their Wahhabi brand of Islam. We then left Pakistan. We said, okay, fine, you deal with the stingers that we've left all over your country. You deal with the mines that are along the border.
And by the way, we're sanctioning you. Iraq, Al-Qaeda, chemical weapons. There are contacts between Iraq and Al-Qaeda. Saddam Hussein terrorism, Al-Qaeda Baghdad. Saddam Hussein September 11th. Chemical agents, lethal viruses, shadowy terrorist networks. Már ebben a videóban csak kiemeltem ezeket a kulcsszavakat, amiket Szaddamról mondtak, de hát ezeket a kijelentéseket, ezeket mindenki hallhatta, tehát egyáltalán nem emeltem ki a kontextusból. A gyalázkodás, a sértegetés, a rágalmazás, a köpködés, az uszítás, a gyűlöletkeltés az, ami az amerikaiak szájából folyamatosan elhangzik. Ehhez képest Szaddam ENSZ határozatokról, az ENSZ biztonsági tanácsának határozatairól, kettős mércéről beszél, és minden interjúban, amit találtam vele, a palesztinok szenvedéseiről beszél, és elmondja, hogy ha ez a probléma meg lenne oldva, akkor az egész arab világ másként állna ehhez a kérdéshez, és ez nagyon sok problémát megoldana a térségben, mert ezek a problémák összefüggnek. És Szaddam nem köpköd, nem gyalázkodik, hanem kultúrember módjára próbál kommunikálni, sőt párbeszédre szólít fel. Értitek? Mert ugye az amerikai diplomácia az abból áll, hogy ők megmondják, hogy mi van, aztán pont leszarják, hogy mit mond a másik. Sőt elhallgatják, sőt kiforgatják, és hazudoznak arról, hogy mit mond a másik. Ugyanúgy, mint Putyin esetében. És akkor most egy kicsit hallgassuk meg Szaddamot. The resolution, in order to take a resolution to blame Israel for the criminal act, for the crime it perpetrated against the Palestinians, the Security Council went into debates and debates in order to adopt that very mild resolution against Israel. And not only that, but the Security Council also, we also witnessed the visit made by the British Foreign Minister to Israel in order to negotiate with the Israelis, perhaps even beg the Israelis or appeal to them to accept this resolution. And in spite of all this, Israel continued to reject the resolution, the very mild resolution adopted by the Security Council against it. So that, you see, this is the kind of double standard that can be seen in the behavior here of the Security Council towards two issues. The difference of time between which is only a matter of 2.5 months. As Arabs, as well as the Muslims. هو أن يجري الحوار معنا ثم بعد ذلك تتخذ القرارات. What is important to us is that dialogue, is for dialogue to be conducted with us. And then for resolutions to be adopted. لاحظوا أنه مجلس الأمن كم قرار اتخذ؟ حوالي 10 قرارات. You will notice now that the Security Council has now adopted almost 10 resolutions. Hát a palesztinokról nagyon sokat beszélt, a palesztin problémáról, bár nem tudom, hogy sokan még mindig ilyen szovjet, meg orosz propagandának gondolják, hogy ezt csak az oroszok találták ki a palesztinoknak. Na mindegy, szóval Szaddam a szívén viselte. Amikor azt mondják, hogy itt a többi arab ország leszarja, miért nem fogadják be ők? Hát először is mi is a szívünkön viseljük még az ukránoknak a szenvedéseit is. Azért nem akarjuk, hogy átköltözzen az egész ország, és senki nem akarja, az arab országok sem. Ennek ellenére azért vannak arab országok, akik próbálnak segíteni, ahol csak tudnak. Persze vannak olyanok, akikkel ilyen-olyan megállapodásokat kötött Izrael, vagy akiket lefizetett, vagy akik szimplán csak attól félnek, hogy az egész országuk a földbe lesz döngölve, mert hát Amerikával a hátad mögött azért könnyű erősködni. Is the U.S. in any way exaggerating or misleading the American public in regard to the potential threat posed by Iraq? Is the U.S. government, you mean the senior members of the administration? Not to my knowledge. And if I knew of an instance, I would certainly correct it. Az amerikai kormány félrevezetné a közvéleményt? Én nem tudok semmi ilyesmiről. És ha tudnék, javítanám. I would certainly correct it. Have we ever taken a preemptory strike against another country without them first attacking us? If you think about it, we have no choice. We have no choice. Is it your firm intention to get rid of Saddam Hussein in Iraq? Yes. And how hard? Yes. And how hard? Érdemes nézni az arckifejezéseket, a szem meg az arc, a lélek tükre. Itt a gőg, a felsőrendűségi komplexus, a hazudozás, a rossz indulat. Ezek azok, amik az amerikaiakból jönnek. És ha megnézzük Szaddamot, hogy nyilatkozik, hogy beszél, hát valahogy nem ezt látom. Pont fordítva kéne, hogy legyen.
Nem? Dictator of Iraq not disarming. He is deceiving. Saddam Hussein has ordered the scientists who cooperate with UN inspectors in disarming will be killed with their families. Along with their families. Hamas was encouraged and really started by Israel. So we first, indirectly and directly through Israel, helped establish Hamas.